Sziasztok, én az évek, és ma egy tutoriállal készültem nektek, ami nem más, nem más lesz, mint a HD skinek átszerkesztése. Na szóval, kezdjük ott, hogy nyitunk egy Google-t, és beírjuk, hogy Empire Craft HD skinek. És akkor itt van ez, hogy HD Skin Empire. Rámegyünk. Ugye tök mindegy, választhatok egyet, mondjuk, mit tudom én. Legyen ez. Ráadjunk a letölt, és Paint.net, ok. Letölti, és akkor itt van a Paint.net. Le kell majd még töltenetek egy olyan programot, amivel beillesztitek, ez a Paint.net nevű program. A letöltési linkünk lesz a leírásban. Na, szóval ezek után lekicsinyítjük ezt, ugye ide beraktam. Beírok, mit tudom én, mondjuk DC. És akkor itt letöltjük mondjuk ezt. Ugye rámegyünk. Ebbe illesíti. Mindegy. Szóval, és itt rámegyünk ugye, hogy equipment is más néven. Csak az asztalra. Mondjuk HD Skin tutorial. Akkor rámegyünk, hogy ment is. Akkor itt van az asztalon, ugye ez a kép. Rámegyünk a Paint.net-re, itt rámegyünk, hogy File, Open, és itt az asztalon megkeressük azt a képet, amelyiket akarjuk. Nekem ez a dísz is, hogy itt van. Megnyitás. És itt most megnyitott egy külön napon. Ezek után rámegyünk, itt vannak a tools, ugye, ez. És itt rámegyünk erre. Így kijelöljük az egészet. Megnyomjuk a CTRL X-et. Utána megnyomjuk a CTRL V-t. És itt kicsit így össze lehet így hozni, ugye. Na mindegy, és akkor utána CTRL X. De, na, és akkor itt rámegyünk erre a skinre. CTRL V. És itt a DC is cuccosunk. És akkor ezt ugye így ide lehet rakni. Tudom én mondjuk én most ezt így. És nem fogom méregetni. Itt ugye X-tönünk, save. Ok. Ez pedig Canon, mert ugye ezt nem muszáj elmenteni, hanem ezt don't save-elni szoktam. És hát akkor az a jó kérdés, hogy most ahol lesz kinünk. Nyitom. Ugye megnyitom gyorsan egy mappámat. Így. Aztán. Így. Ugye most itt van a skinünk. Rámenjünk, és akkor már így ilyen DC-sen adja ki. Így. Jó, akkor X-elhetünk, és most egy 9-re ugye feltöltjük, ami ez esetben az Empire Craft. Empire Craft magyar Minecraft szerver. Vagy Minecraft magyar szerver, vagy mit tudom én. Itt Center bejelentkezés. Nagyon gyorsan be is jelentkezünk.
És akkor rámegyünk, hogy kiegészítő, tallózás, és itt megkeressük a megcsinált skinünket, ami ez. Megnyitás, feltöltés. És itt a skinünk. Most akkor vágok egyet, amíg felmegyek a királyra. Bocsánat. Még nem vagyok kitapasztalva a bandikámban. Na hát itt is vagyok újra, és akkor menj rá a multiplayer mondjuk, és akkor mit tudom én, Skype PvP. Jaj, Isten. Bedobsz még? Nem mentek az. Itt is vagyunk. Most hirtelen nem tudom miért, de belangolt. És itt mozogjunk a levegőt. Úristen, de lagga. Szóval itt a skillünk. Szóval csináljátok így, ilyen. Na Istenem, na csak. Na szóval csináljátok ilyen. Akármilyet lehet ugye csinálni, kivágjátok, stb. És remélem tudtam segíteni. Én Attila voltam. Sziasztok!